Ebben a videóban nem azt fogunk csinálni, mint Stumbleguys-ozunk. Hát egy kicsit vévezünk. Jaj, nagyon kicsit már. Most nincs olyan sok időnk. Nincs olyan sok időnk már. Ha láttátok a videóimat, az én nevem YouTube-ban, ha beírjátok. Minden nagy, úgy kell én van. Szóval akkor mehet is a videó. És, Ja, mehet. Na. Srácok, látjátok az én képernyőmet is? Meg... Ez a nuklex, figyeljetek. Tehát, jaj. Akkor van ez, hogy így spatulával így megütitek, és akkor így tudtok. Ja, ezt a nukleácsot az én is be tudom adni. Akkor már van egy jobb szintű, hogy itt így fölül... Hát most nem. De van ez. Szóljátok erre, és ha nem estek le. Ja. Reméljük, ezt nem látta senki. Ja, igen. Most srácok, én nagyon noob vagyok, de barátom, úgy hívják, hogy Dávid. Mondd el a csatornád nevét. Dávid. S. Dávid, ha valószínűleg nem látta volna. Nagy Írod. D és nagy S. S. Ja. Dávid. Neki meg, fa. mi a neved? Nagy minden, Sharingannak. Ami nem tudom, mit jelent. Az egyik animéből, a Narutóból, az a neve. Egy ilyen képességszint. Megjöttek. Én elvittem. Na hát srácok, sajnálom, de mennem kell, szóval... Nekem is, úgyhogy sziasztok srácok! Sziasztok! Meg majd holnap reggel 8-kor, vagy 8 után lesz egy videó. Igen. Sziasztok! Ó, mondtam a trükköt! Melyiket? Én